Üdvözlök mindenkit egy újabb képregény bemutatóval. Ezúttal a Fumax legújabb kiadványát, az Orgyilkos osztályt szeretném bemutatni. Ez egy újabb, jelenleg is futó image képregény. Természetesen nálunk a Fumax adja ki ebben a gyönyörű, megszokott, nagy alakú keménytáblás formátumban, ami egyébként megjegyezném, hogy eredetileg az amerikai verzió sem néz ki ennyire jól, hogy ez egy standard amerikai méretű, ennél kisebb, kicsivel kisebb, így ilyen nagyjából így idáig lehet betenni a méreteket. Tehát így néz ki nagyjából az a kiadvány. Azt hiszem a Sagával egy méretű. És természetesen ott is ugye puha táblásan vannak gyűjteményes kötetek, Deluxe Editionök, amik hardcoverként jelentek meg, de kis hazánkban így fog megjelenni. Ez egy nagyon érdekes, nagyon élénk színű, rózsaszínes, lilás, nem tudom egészen konkrétan milyen szín ez, védőborítós kiadvány. Természetesen csak az első köteten, tehát ezen lesz védőborító, a következőkön nem, mert ez most az HBO-s megjelenés miatt van, tehát itt reklámozzák az HBO sorozatot, valamint az HBO-s sorozat szereplői vannak a borítón. Mindjárt leveszek róla a védőborítót, és megnézhetitek anélkül is. A gerinc egyébként így néz ki. Orgyilkos osztály első rész, nagyon dizájnos a gerinc. A Fumaxnál megszokhattuk, hogy a gerincen mindig van valami minimális kis design, tehát ők még erre is figyelnek, igazság szerint a gerinc se legyen ilyen nagyon basic, ilyen nagyon unalmas, ez nem csak a képregényeiknél, hanem a könyveiknél is így szokott lenni, nagyon dizájnos és a polcon jól mutatnak. Megnézhetjük a hátulját, itt látszik az eredeti ára, Fumax elérhetősége, kötet a Deadly Class sorozat 1-től 6. számáig tartalmazza a képregényt, az image logója, a Fumax logója, itt egy hátsó grafika, valamint a fülszöveget olvashatjátok el. Aki szeretné, megállíthatja a videót és elolvashatja. És akkor a védőborító belső fülét is megmutatnám, ott is nagyon dizájnos grafikákat kapunk. Illetve, hogyha ezt levesszük, akkor egy szintén nagyon dizájnos borító variánst kapunk. Ugye mellé téve a védőborítót így néz ki, és egyébként a Fumax is rakott fel egy videót a képregény megjelenésekor, hogy néz ki maga a kötet. Ott elmondták, hogy ezt a belső borítót kell nézni, tehát ez fog illeszkedni a többi kötethez, a többi megjelenéshez. A hátulján itt ebben az esetben nincs semmi, mert itt felváltja a védőborító, a többi esetben, a következőkben értelemszerűen itt lesz majd a fülszöveg. Egyébként ez a kép megegyezik a védőborítós variánsával. A gerince a kötetnek így néz ki, tehát egy az egyben megegyezik a védőborítós kötettel, csak a szín tér el, és az előzék is egy ilyen minimális dizájnt kapott. Valamint, hogyha kicsit belelapozok, hogy középen nyissam ki körülbelül, akkor megnézhetjük a kötést, ami a szokásos, megszokott, hihetetlen jó minőségű Fumax kötés. Tehát egy ilyen ragasztott, illetve fűzött vagy varrott, ki hogy ismeri, kötést kapott a képregény. Egy ilyen nem egészen piros, hanem rózsaszínes oromszalaggal, ami nagyon jól illeszkedik a védőborítóhoz, nagyon jól passzol ez a szín. És akkor mi is ez az orgyilkos osztály, hiszen most gondolom annyira sokan hallottatok róla ti is, ha nem is a képregény megjelenésről, de az HBO sorozatról. Még egyébként annyit megjegyeznék, hogy van akinek ez is fontos, vagy hogy mondjam, ezt is kiemelendő. Ennek a képregénynek a gerince ugye nem domború, hanem sík. Szóval ez ismét egy olyan kiadvány, ami így fog kinézni a polcotokon. Na de, jó, ez most már csak apróság volt tényleg. Szóval, Orgyilkos osztály, ez egy nagyon-nagyon jó kis tévésorozat, HBO sorozat, ami ez alapján, a képregény alapján készült. Ha minden igaz, és jól tudom, és ezt ismét a Fumax mondta el a videójában, ez a képregény
Nagyjából a sorozat 5. részéig zárja le a történetet. Természetesen a sorozat még megy tovább az 5. rész után is, de ez nagyjából addig folytatja a történetet. És ez az orgyilkos osztály ugye először is egy tínédzser, egy fiatal srác történetét meséli el, legalábbis ebben az első kötetben, aki az utcán él, hajléktalanság szélére sodorta egy családi tragédia. Végül is az utcán él, majd befogadják egy orgyilkos társaság egyik tagja, be fogja fogadni, felfigyel rá, és elviszi egy ilyen titkos iskolába, a haláltanok iskolájába, ahol ki lehet tanulni az orgyilkosságot, a gyilkosság művészetét, ahol mindenféle nagyon durva dolgokat, mérgezéstől kezdve lefejezésen át, tényleg nagyon részletesen bemutatva. Tehát annyira részletesen kitér a lefejezés tanár magára a tantárgyra, hogy tényleg hogy lehet fájdalom okozása nélkül úgy elvágni a csigolyát, meg úgy lefejezni az áldozatot, hogy szinte ne érezze, fájdalom nélkül, stb. Szóval nagyon-nagyon brutális, nagyon durva dolgokról van itt egyébként szó. Mellesleg megjegyezném, hogy itt az iskola, tehát így néz ki. A rajstílus nekem nagyon-nagyon bejön, ez a nagyon sketches, ez a nagyon kicsit ilyen elnagyoltas dolog. Hol ilyen, hol olyan, tehát vannak részek, ahol egészen elképesztően néz ki a grafika, van, ahol kicsit direkt elnagyoltabb, például itt, most ez egy ilyen visszaemlékezéses rész. Tehát azért elnézést, muszáj egy orrfújást beiktatnom, nem terveztem, de már nagyon orrhangon kezdtem beszélni, szóval pillanat. Bocsánat. Szóval ez a panel kifejezetten tetszik nekem, szerintem ebben a kötetben az egész képregényben ez a kedvenc panelem. Itt ugye az olvasási mód az így történik, 3 sávban, a felső, középső és az alsó. Spoilerek nélkül megpróbálom bemutatni. Iszonyú jó, ugye, mintha Marcus, a főszereplőnk egyébként, Marcus a neve, a földön feküdne, a földön aludna, és akkor alatta, amik történnek, a fejében zajlanak le, tehát visszaemlékszik. Hihetetlen jó panelvezetése. Nem mondtam, de Rick Remender az írója a képregénynek, és Wes Craig készítette a rajzokat, tehát ő illusztrálta. És amint mondtam, befogadják ezt a Marcus nevezetű fiatalembert a haláltanok iskolájába, ahol mindenféle nagyon brutális dolgokat kell kitanulnia, és nem csak ezen alapul a történetvezetés, hanem mellette nagyon mindennapi, nagyon átlagos dolgokkal is meg kell neki küzdenie, mint tényleg egy tinédzsernek, tehát közben a szerelemről is lesz itt szó, lesznek klikkek, tehát mindenféle baráti társaságba bele fog majd keveredni. Ezen kívül lesznek teljesen értelemszerűen ellentétek is, tehát lesznek srácok, akik pikkelnek rá, akik már a megjelenése alapján nem fogják őt kedvelni. Igen, egyébként ezt itt most pont épp itt nyitottam ki, most már akkor megmutatom, tehát itt LSD, drog használat, a szex nagyon ki van emelve, és vannak benne egyébként elég beteg részek is, kifejezetten beteg dolgok. Arról is szerintem mindenképpen szót kell ejteni, tehát ismételten nem egy kifejezetten gyerekeknek szánt képregényről van szó, és a droghasználat olyan szinten ki van emelve a képregényben, hogy már teljesen egészen pszichedelikus képeket kaphatunk. Például itt egy rész, ahol megérkeztek Las Vegasba. Látszik, hogy a színek ennyire kemény, erőteljes használata, élénk színek használata nagyon jelen van ezen a panelen. A szereplők arca egészen eltorzult, beállt, úgymond bedrogozott változatban látható, és tehát ezt a panelt mindenki értelmezze úgy, ahogy akarja, ez nagyon-nagyon durva, itt is látszik a feliratnál és a cirkusznál, hogy mintha így folynának le a betűk, szóval ez ilyen nagyon heavy drug use-ra utal, tehát eleve a borító tervek is, tehát tényleg nagyon ilyen pszichedelikus képeket is kaphatunk sokszor. Wes Craig nagyon-nagyon nagyon ügyesen csinálja, hogy átérezzük, beleéljük magunkat az éppen történő dolgokba.
nem mindenki lesz nagyon híve ennek a fajta ábrázolásmódnak, amint mondtam, ez egy ilyen nagyon megosztó rajzolási stílus, tehát ráadásul nem is mindig ugyanolyan, mikor milyen, ugye egész részletes sokszor, máskor pedig nagyon-nagyon elnagyolt dolgokról van szó. Maga a történetvezetés elég izgalmas, tehát egyáltalán nem fog unalomba fulladni, legalábbis így az első kötet alapján, próbálom nem spoileresen megmutatni a kötet hátulját. Tehát itt még zajlik a képregény, egyébként befejeződik, és utána kapunk még egy utószót Rick Remendertől, aki a kötet írója. Ezen kívül még egy gyors kis borító grafika, ami egyébként látszik, hogy ez a 2013-as első szám alternatív borítója, itt még ugye nem jelent meg a képregény, és itt több borító változatot, alternatív borítót láthatunk. Deadly Class 1987. Azt nem mondtam, de egyébként értelemszerűen ki lehet következtetni, már csak a címből is, 1987 Reagan nemzedék, hogy ugye a 80-as évek végén játszódik a kötet. Annyira egyébként ez úgy nincs kifejezetten kiemelve, vagy hogy mondjam, nem veszi észre az olvasó, egész modern, ugye eleve 2014-es képregény, modern képregényről van szó, nem veszi úgy észre az olvasó. Ha nem lenne bizonyos dátumok, ugyanúgy, ahogy itt az első lapon is, vagy bizonyos zenék, zeneszámok, bizonyos autótípusok így eléggé erőteljesen kiemelve, akkor végül is nem vennéd észre, hogy a 80-as évekbeli világról olvasol most épp egy képregényt. Amit mondtam, vannak benne egész durva, kifejezetten beteges részek, hogy itt egy kecskével való fajtalankodás, stb. Erről tényleg nem akarok jobban úgy beszélni, nem akarok erre teljesen kitérni. Tehát nem ajánlom igazság szerint semennyire fiatal olvasóknak, ha csak nem akartok olyan dolgokat olvasni, ami esetleg tényleg úgy megrázna. Ugyanúgy, ahogy a Szagánál, ugyanúgy, ahogy a Kick-Ass-nél itt is elmondom, hogy nem egy nagyon gyerek képregényről van szó. A Fumaxnál egyébként ez az újítás. Ez nagyon-nagyon bejön nekem, tehát iszonyúan rámentek a képregényekre. Igazság szerint már a kezdetektől fogva felnőtt képregényeket adnak ki, ugye az első pár évben is, mikor még csak a Sin City volt a képregényük, már az sem nevezhető egy gyermek képregénynek. Azt kell mondjam, hogy ismét oda tették nagyon magukat, a kötet maga gyönyörű, a történet hihetetlen jó, nagyon beleválasztottak, végre itthon is megkaphatjuk ezt a sztorit is, és amint mondtam, ez tényleg annyira új még, hogy még eredetileg is fut, tehát ez egy még mindig futó, jelenleg is futó képregény. Iszonyú jó ízlésük van a Fumaxnál a képregények választását illetően, azt kell, hogy mondjam. Rettentően várjuk a márciusi bőrzét, ugye ott több képregényüket fogják még bejelenteni. És nagyon-nagyon várom én kifejezetten, és szerintem nagyon sokatok az áprilist, a Sandman megjelenés miatt. Köszönöm szépen a figyelmet, tartsatok velem a következő videóban is, addig is sziasztok!